Ez a sprint amúgy, srácok. Úgy nyomom, mint a szar. Ez amikor sétál. Ilyenkor... Mármint... Elvileg a férjünket keresni, furcsábbnál furcsább dolgok történnek. Én biztos jobban sietnék. Ennél. Mondjuk már rég befostam volna a helyébe, és... Hát, igen. Pontosan? Bizony. Oké, megnyomjuk a gambot. Oda hogy tudunk átmenni? This civilization used these devices to raise and lower the water level. Igen. It's impressive. És akkor így bemegyünk a vízbe, és oda... Na várjál. Víz. Jaj, ne! Már megint a kurva áramlatokkal kell szarakodni. A kérdés az egyébként, hogy vajon ez így jó? Mármint, hogy... Kicsit későn indult valami. Aha, a másik irányba kell. Hát későn irány. Nem, jó. Yes! És akkor így át tudunk húzni. Baszd meg! Jó, annyira nem bonyolult egyébként. Tudom már, itt kell elindítani, amikor itt van a másik, akkor kell elindítani. Csak azt nem tudom, hogy mitől függ, hogy alul vagy fölül kell lennie, azt nem teljesen értem, de... Lófasz nem történt. Akkor meg kéne változtatnom. Ja. Oké. Nagy sebessége át kell törnöm, vagy mi az Isten? They rebelled against their masters. The slaves seem to worship two gods. Ó, fellázadtak a mesterükön. Megint nem értem, de miért nem? This looks like an altar dedicated to two figures. I can hear them talking to me. Szóval, hogy... mi? Valamit még biztos nem látok, de most így át tudok menni az összesen. Ennek itt ki kéne nyitva lennie, ez biztos. Hogy nyitom ezt ki? Szóval föllázadtak a mestereik ellen a rabszolgák, és olybá tűnik, mint a két istenért imádkoztak volna. Haluci! Luci. Different types of creatures of the same species lived here, but they weren't free. Különböző fajok éltek itt, de nem voltak szabadok. Itt semmi rajz nincs, nem is tudom megnyitni ilyenkor a... Hogy nyitom azt ki? This underwater town is a beautiful place, Kajak bazzak, hát but ez it has ugyanolyan. also seen a lot of suffering. Igen, ő valaki All itt the island is értek that el. way. Beautiful but dangerous. The danger does not seem to... The sunken continent. Was that their punishment? Semmit nem értek, srácok. De jó. So these creatures are immortal? Igen. Mit nem veszek észre? Már megest. Muszikám,
vagyunk. Itt volt valami? Nem, bassz meg. Azt nem tudom. Ez itt mi? Hopp, itt egy kapu. Na bazzeg. Nem tudok kijönni a vízből. Na az. Mondom, valahogy oda kéne kijutnom. Nem tudok felúszni. Whee! Nem. És ott biztos nem tudok beúszni. Ott egy kapu. Csak eddig nem vettem észre az. De akkor mire jó ez a water current? Meg itt van valami. Mi a szar? Na várjál. Ez mi? Kinyitotta. Aha, és idővel. Jó. Akkor át kell menni rajta. De ez itt mi? Na ne szopas. Erre nem tudok kijönni. Mi a franc? Ez itt miért van itt? Jó, akkor annyi csak, hogy ki kell nyitni és át kell zsatarni. Jó, legalább ezt is tudjuk. Csak kurvára vak vagyok. Ezt itt nem tudom. Várj, mert ezt is meg lehet változtatni. Aha, ezt nem tudom. Más utat kell találnom. Jó? Menjünk. Menjünk már, bazd meg. Nem létező íveket használunk. Yes! I made it. Azt hittem az egy... ez faszal egy zsákutca, és itt most meghalunk. Jó, fel tudunk itt úszni. My illness has kept me from being happy. What I feel now is the hogy a betegségünk miatt nem nagyon voltunk boldog, de most pont ellenkezőleg érezzük magunkat. Teljes ilyen tele vagyunk élettel és energiával. Pont az ellenkezője annak, amit a betegség alatt érezünk. Mi a franc? És akkor kijutunk ide. Yes! Jó! Jó. És ott a továbbút. Ez az! Csak haladunk. De ott is van egy gomb, bassza meg. És ez mi van? Ez megnyomom? Mi van? Még lejjebb megy a víz. Now the water level is really low, so I can access that tunnel. Igen? Akkor jó. És mi van erre? Hú, de jól néz ki amúgy. These creatures lived like slaves. All their lives imprisoned and tortured in this place. Was it possible to live a decent life in here? If you've lived all your life in a prison, how would you know that you are a prisoner? Micsoda bölcsesség, ha egész életedben börtönben élsz. Honnan tudnád, hogy egy rab vagy? Mélyen szántó gondolatok a mélyben. Már látom is, hogy mi lesz a címe a következő videónak, igen. És ennek a videónak. Jó, ja, és így hozzá tud. Yes. Now I can enter this tunnel. De hol van Harry, bazd meg? Hát ezt nem hiszem el, hogy nem jut eszébe még a csajnak, hogy itt nem tudott tovább jutni Harry már 100 évvel ezelőtt, akkor hol a francba van? És most lemegyünk oda. A mélybe. Most nagyon sok a víz. Oké. Eddig mindig meg kellett forgatni, ha jól gondolom, úgyhogy most is megforgatjuk. Yes.
this current is quite strong. I wonder where it will take me. Nagyon erős a sodrás. Hú. Túl boldog a zene, itt rossz dolgok fognak történni. Wow. Jaj, de sok a haluci. De fura az irányítás. Az egy nagy polip volt. Az egy nagyon nagy polip volt. Vagyis hát valami hasonló. Polipizé. Tintahal. Faszom. Miért? That was quite a ride, but Yes. it's over now. Hál' Istennek vissza a felszínre, bazd meg. Szóval van itt egy baszott nagy tintahal. That Vagy ladder. valami. Someone set up camp in here. Valaki tábort vert itt, bazd meg, ott van Looks egy like a létre. means of transportation to get to that sanctuary. Úgy érzem, újabb puzzle előtt állunk. Seems to show two possible courses of action. One means transformation, and the other means death. Aha, hogy vagy átalakították őket, vagy megölték őket. Értem. Mielőtt elnézzünk arra, megnézzük, hogy mi van itt középütt. Új, ez meg mi a fasz? Jaj, ne egyszerre. This panel looks different from the others. More complex, aha. It's much more elaborate. Timing. Ha egyszerre elindítom őket, akkor kell meglátni, melyik ér be leghamarabb. Az kell ez. Ezt kell a legkésőbb elindítani. Aztán őt kell a leghamarabb. Oké. Őt kell a leghamarabb elindítani. Aztán azt hiszem őt. Mehetsz. Furrá érzés. Aztán mehetsz, szerintem már hamarabb kellett volna mennie. És mehetsz. Amúgy nem volt olyan rossz. Elindítjuk. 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 Nagyon későn indítottam. Jó. Elindítjuk. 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 És elindítjuk. Nem mondott... Na jó, várjál, menjünk vissza. De nem sokan múltam úgy. Nézzünk meg jobbra, mi van. Onnan valami erős fény jön, az mi a tököm? Hello, bello. És ilyen végtelen számú létrája van mindenkinek, meg persze, na mindegy, nem kötök bele a játékba. Ja, azt hittem meghalt a game, oké. Fullos plot. What is this? This... Oh my god. Did I almost forget about Nem Harry? megfeledkeztem Harryről? De hát ő nem jutott el ide. Hogy jutott volna? Hát ő nem tudott tovább jönni, nem? Na ez mondjuk fura. Hogy jutott tovább? Hát ebben a levélben megírja. My dear old pal. It's only Cass and me now. I have much to thank her for, even if our friendship is worn thin due to hunger and fatigue. If she hadn't insisted so much, we'd never have convinced Teharoa. He guided us as we followed the river down from the mountain peak. And that's how Ja, we hogy found más, this ők entrance. máshogy jutottak el ide. And the mural. Maybe I can't undo what's happening to you, Nora, but
I think I can try to become like Olyanná akar válni a férjünk, the mint mi. original inhabitants of this island took slaves to a sanctuary, and there they performed a ritual. Teaharoa said the ritual was madness, and he didn't want any part of it. He and Cass argued violently. When we woke up the next morning, he had left. I know it sounds strange, but you have to trust me, my love. I know this is going to work, and we can be together. You understand what that means, don't you, Nora? We have a second chance. With more love than ever. Harry. Szóval Harry át akar változni olyanná, mint mi, Harry? hogy együtt legyünk. What ritual are you talking about? Why on earth would you want to become like me? Please don't be a fool. You don't even know if that ritual of yours is going to work. Jaj, nehez is Somebody felrajzolta. painted these symbols on the wall. You followed the river from the temple summit, and it took you some days to find this entrance. Ruins useless. White Sand Beach. Igen. Where is the sanctuary? Egyiken se volt a hátulján semmi? Egyiknek sem? Nem. A sanctuary? Harry, was that where you went? The buses brought their sisters. Aha. Oh dear, poor people. Is this why I'm changing too? Aha, itt ez az utolsó része a átváltoztatásnak. So the guide left the expedition. That would explain the workshop on the White Sand Beach, where I arrived. Igen. Igen, a guide-juk az itt hagyta őket. Jézusom. She doesn't seem to care much about Harry. And she doesn't seem to be thinking straight either. Igen, szóval, hogy... Harry, that look on your face. You look deranged. They seem to loathe each other. Szóval elkezdték utálni egymást, és itt így nem megutálni egymást, de The hogy... sun is setting. It is so beautiful. Bazzeg, az FPS meg szétesik, olyan beautiful. Jesus. És itt leszakadt a létre. Jó, akkor csak ott kell tovább mennünk. Lerajzoltunk egy csomódon. Harry scribbled the symbols of... Fontosak, de hát bazd meg. Ez itt pure skill, nem? A... Különös. Különös. Ezek a szimbólumok mire jók? Jó. Hű. Nagyon későn kell ezt már indítani. Hű. This must be my transportation to the sanctuary. Yes! Azt hittem nem lesz jó. Oké, akkor most menjünk a Sanctuary-be. Ahová elvileg Harryk is mentek. Szóval akkor Harryvel maradt a nő, de hogy mivel éheztek, meg minden bajuk volt már, ezért így kb. Megutálták egymást, mindent utáltak egymásban. De még kitartottak így is egymás mellett. Gyanítom töltőképernyő lesz. Hú, srácok! Hova fog vezetni ez minket? Akkor most a férjünk át akar változni. Nem tudom, mi lesz. Itt vagyok. It all makes sense. Nothing bad is going to happen to me here. As menacing as this place might look. Aha, bármennyire is The island izének lose furcsának those tűnik, sea semmi baj nem creatures. történt itt vele. They're just defending themselves.
Csak Like a megvédik wild magukat. Mi animal volt against az an ott? unknown threat. That's how they Srácok, perceived the expedition. én messziről nézem ezt. But I, on the Nagyon other messziről. hand, I wasn't a threat, Jaj, and I definitely nem wasn't tudom olyan messziről unknown, nézni. was I? They seemed to recognize me, Mint a as if I felismernének. was one of their own. Mint hogyha egy lennék közülük. Jó ide jó! Hát ennek nagyon örülök, hogy egy vagy közülük, basszom. Everything seems so distant now, as if I first stepped on that white beach thousands of years ago. Jó, bocsánat, de tudjátok, fosok. It can't be. Teli volt. Yesterday was a new moon. Tegnap még új Did I hold lose volt. track of time, or Hogy lehet ma teli hold? maybe this place isn't Az más, subject az a to the lény laws ott of más. physics? That's the only explanation I can find for this surreal night. It's hard to believe everything is real. Maybe it isn't. Maybe I'll open my eyes sometime and I'll be back in our home in Inglewood and everything will be as before. Igen? Szóval azon Like tűnődik óra, hogy perfectly egyáltalán ordinary life with Harry. egyáltalán nem igaz, ami routines. történik vele, és föl fog My kelni illness. otthon, mert ez egészet álmodta. That will be as before too. Oh, And then I'll need to shake off this strange feeling that I have now. Feeling that I don't really belong there anymore. olyan érzés van, hogy mintha nem And oda with there, tartozna már. I don't mean Englewood or Boston. És nem az Newburyport. ott nem Englewoodra, Bostonra, I vagy... mean- How is it possible that the strange events of only 2 days on this island makes more sense to me than the life that I've been living for years? Most már úgy érzi, hogy több értelme van ennek az életnek, vagy ezeknek a dolgoknak, amik itt történtek, mint az egész életének eddig. Vagyis hát annak a pár... Na jó, most már közelebb merek ülni. Jó? There it is, Itt the vagyunk tehát. sanctuary. A Sanctuary. Harrynek itt kell So lennie is this where you valahol. went, Harry? Was this your last stop? Ott szintén egy tábor. My God, Egy skendő. Bazzeg nem tudom, hogy mit beszélt. Még egyszer, play. my God. This syringe has traces of black ooze. What the hell were you thinking? Ilyen fekete cucc volt benne. Black ooze on a petri dish. Bazzeg, Harry kurvára beadta magának. Beinjekciózta magának a fekete cáccat. Another camp. Although it's little more than a few things scattered about. És újra itt egy levél. Hú. My dear old pal. I never should have trusted Cass. Sosem kellett volna I thought kezdve she cared megbíznom. about you, but she's just mad, obsessed with this place. I can't trust her to help me overcome the last obstacle. This door. I know how to open it. But what I have to do is mix my blood with the black ooze. Am I mad for even considering that? It's the only way we can be together. It has to work, right? All this can't be a coincidence. The ritual is made for the two of us, isn't it, Nora? I wish you could be here to... Damn it. I have to think it over. I can't. Tomorrow. Leave it for tomorrow. Damn it. Stop writing. What are you saying, Harry? Don't you see what the black ooze does? What it did to the doctor? Are you out of your mind? Harry, what is this? Looks like the ramblings of a madman. Igen, már itt beleőrült Harry ebbe az egészbe. Úristen! Átváltoztatta magát szerintem biztos. Vagyis megpróbálta. Heavens! This dagger looks exactly like the one I have. Igen. De hol van a tőr? Azt nem találtam meg. A library? What are you talking about, Harry? Az álmairól mesél itt Harry. Itt gondolom, hogy nem lehet eljönni. Yes. Vagyis nem. Oké. Gondolom nem lenne muszáj körülnézni, de ez így a sztorit jobban
beépíti, mert gyanítom most ezt hozzáérek, én ezt ki tudom nyitni. Mert szerintem ugye bennem van a Black Ooze, de elnézzünk erre. Lehet, hogy külön tábor, szóval ez már itt a csajé, az meg a Harryé volt. Kíváncsi vagyok rá. Igen. Igen. So I have to put my hand inside? Micsoda? Az kiabálja, nem működik. Moby Dick. Its pages are hollowed out, and its shape is... Itt a tőr itt volt benne, bassza meg. A Moby Dickben. És itt lesz a tőr, azt hittem. Harry asleep in his tent. Pisztolyal a Creepy kezében. photograph. Oh my, she sounds completely out of her Aha, mind. csaj is megőrült. Láttam a jövőt, az örökké valóság vár rám, halál vár Harryre. A camera. It must be Bazzeg, lehet, hogy Cassandra megölte Harryt? Bizarr. Let's give it a try. Ouch! Oh! Ah! Anyád! What was that? Anyád! Looks like a tattoo, but it isn't. Those are my spots. They've moved. Mozognak a... valamiféle szimbólumá változott át a kezemen a jel. Mi ez? Akkor nézzük meg itt középen mit lehet. A kés. Mi azt a jelet kell? Oh, I really hope this works. De miért mindig a tenyerükön? Miért nem lehet itt? És kinyílt. Mi az a jel, ami... Oké. Ott kell... Most két lehetőség van. Vagy Cassandra megölte Harryt, és itt van bent, vagy If he's fordítva. behind that door, I wonder which Harry I'll find. Igen, ha How itt much van, would be akkor left of the kíváncsi man I milyen Harryt love? talál meg. And how much of the man who has lost his sanity in this place? Igen.